az, Zente, vigyed! Vidd! Hát jó, de... Ezt ki sem kapni felülni. Hát igen, mert ez úgy lesz, az ember 10. Igen, mikor azt Figyelj, Zente! Nem fognak szólni. Figyelj, Csepke! Csepke! Hajrá, fiúk! Ügyes vagy, Emma, Mirka, egy helyen vagytok. Mond, ez az, mehet! Fordul! Hajrá, Mendi! Menj, Mirko, menj! Egyikőtök menjen, igen. Nincsen ez az, ügyes vagy, elég gyorsak vagytok. Nem vagy, Vigyed! Gyere, Csepke! Itt a korong! Itt! Vigyed! Vezess szépen, vezess! Azaz, Csepke! Jobb! Egy nagyon pici erősebb, akkor visszakönteni. Nem, még nem tud erősödni sajnos. Ja, de hát most nem is kell, tehát hogy a maga az elkezdés... Gyerünk, Zente, ügyes vagy! Hajrá, Zente! Csepke, készülj! Hey! Menjetek vissza! Persze. Hajrá, Emmácska, ügyes vagy! Akkor ki kellene és benne venni? Azaz, Zente, ne hagyd magad! Tartsd meg a korongodat! Gyerünk, Csepke! Vidd körbe és vezessed! Vezess! Az jó volt, Csepi! Jaj, az Emmácskát engedj! Mendi! Tehát emeld fel az ütőjét, nem kell más! Ez az! Nem más ellen! Ez az, nézd az Emmácska! Ez az Emma! Ez az Emma! Szuper, ügyes vagy! Vigyétek, fiúk, előre! Jaj, nagyon udvariasak voltak egymásra. Mikor vagy? De hogy sikerült belemenni? Az ütő lehet, hogy az ütő nem. Igen, belállt a hasába. Gyerünk! Korongé! Ez az, vezesd! Mirko, menj előre, helyezkedj! Menjél a kapu elé, Mirko, kipattan. Úgyis jó, vidd végig! Ne passzolgass, Mirko, hát ébreszti a Csepke, gyerünk, korongér! Hajrá, Nati! Vezet, Csepke! Hajrá, Ez az, szép volt, tovább! Nagyon udvariasak. Nem jó, hogy átveszélek, mert kicsi a távolság, és akkor annyira jár. Vidd rá! Még egyszer tovább, Csepke, tovább! Gyere, Csepke! Zente Csepkének! Fordulj vissza! Lőd, ez az! Vidd, Csepke! Ő letérdel, de az ütőt, azt nem rakta oda a lábas azért. Nem látom, hogy biztos, hogy Menjél! Mirko, nem jó anyagvédőd! Mirko, megigazítsuk! Gyerünk, korongér! Vigyed, gyere le! Vigyed!
oké? Nem ide részt a magadnak, mert csak hárman vagytok. Gugolj oda, kérdelj le, hogy ki Itt ne passzolgassatok, mert... Ez az, vidd tovább, vidd! Figyelj! Még egyszer! Még egyszer! Ez az Emma, ügyes vagy! Szép volt, Emma! Jaj, hallod? De ne Oké, erre! Majd de 15 évesen, jó? Játszitok együtt. Ez az ötlet! Szép! Nem, most itt úgy érzik a komfortosnak, hogy passzolgathatnak. Mint a nagyon. Nem, hogy csak egy is csak egy már. Egyforma tudásuk is kávétől van, hogy nagyon hasznosak olyan figyelni. De ez a passzos történet, ez nem igaz. Csak ez most vesztem még előtt. Csapd előre! Szép! Szentre is itt gondolom. Kérek egy gólcseppet! Zente, azaz! Itt! Cseppi előre! Passzolgassanak a Mendivel, mert inkább durralások a Nem vagy igazából. nem tudom, én magam is voltam. Igazából nem vagy, hogy passzolnak. Nem baj, hogy passzolnak, de még mindig beleraktak egy puskát, amivel egyébként elveszik. Nem szabad az Emmát közben műves. Úgy tudja, hogy ott a kering, akkor kell valami. Nem, de kell tisztára valami. Szépen! Jó, ügyesek vagytok. Vedd el tőle. Nagyon rossz vagyok. Szemmel elrendült. Ó, de szép passz volt. Nem baj. Új, Maja? Jó? de egyébként Gergőnek mutatja, hogy át. Gyerünk, gyerünk! De kicsit Jó a nyakvédőd? Megigazítsam? Jó? Ügyesek vagytok a passzokban, de nem muszáj ennyit passzolnod a végére már a Mendivel. Lőjetek! Pagate мне луна сасотря. Haj, haj! Ügyes vagy, Emmácska! Gyerünk csak! Gyere! Fogd meg! Ez az ügyes vagy, Dani. Gyere vissza! Jaj, rájöttem. Cseppke, gyerünk! Babe, leesett oda a gyík. Szép volt, Cseppi! Szerintem utána alig van dolga. Az gól volt most, vagy csak a... Ja, hát fogta jó. Ó, átmondtál. Ne essen, és akkor könnyű. Látom, ügyes vagy. Vidd! Ez az, Danika, ügyes vagy. Menjél vissza, hát azaz! Menjél körbe, menjél előre megy. Elő van a Mendi! Ez az, ügyes. Hey! Azért néha passzolhat. Tessék? Most még nem passzol. Most nem passzolod, mert annyit mondtam, hogy meg a Bovett is mondta, hogy induljon.
Már Mendi becsúszott. Figyeljetek! Csepke! Ez az Zente. Ott a cseppke, Zente, ez az. Várj a kapus, ne elveszett velem. Gyere, gyere! Nem, hanem a kaput az első. Mire várunk? Jó, menjen, Ott van menjen. a Vendel. Jó, oké. Add be a Mendinek középre. Középre. Most adhatod. Ó! Csepi! Csepke, gyere ide a babethez, pihenjél. Vigyázz! Elől a Vendel. Elől a Mendi! Lőd át! Ez az gyönyörű szorindítás. Ez az Mendi. Ó, a csodában. Nagyon szép volt, Mirko. Ügyesek voltatok. Vigyázz, Csepke! Zente, figyelj! Lőd! Szép! Vigyázz, Csepke! Vigyázz! Ó, édesem. Még egyszer! Gyerünk el más között! Úgy, ott van elől a Vendel. Elő van a Mendi. Elől van a Vendel. Mendinek! Állj, Mirko. Marci, vedd már el! Úgy! És cselesz ki őket, ne beléjük menjél! Elő van a Mendel még mindig. Ez az Ez az gyönyörű Mendel. indítás. Akasz fel az ütőjét! Még egyszer! Ó, szép. Jobb van. De csak ütögeted őket. Szép volt! Ilyenkor pihenjél ide. Ez az Mirko. Ez az Mendi. Ott van középen a Vendel. Középen. Úgy, jó. Gyerünk, Emma! Azért miatt passzolsz, mint a felnőttek minden. Mirko. Egyszer azt mondom neki, ne passzoljunk, utána Menj, passzoljon, menj, hogy menj, nézzem menj. te. Nőtte! Még nem jut a sahatra. Legalább a kapusoknak lesz. Jó élmény. Hoppá, hoppá, édesem. Mendi ezt még bírja. Gyerünk, Zente, gyerünk! Szép! Vigyázz, Zente, vigyázz! Gyere, Csepke előre! Igen. Igen. Gyerünk, Csepke, Zente! Szép, ügyes vagy. Vigyázz, Csepke! Zente, gyere, Zente, gyere, Zente, Zente, Zente! Vigyázz! Jaj! Semmi baj tovább! Ott Menj, akarom a menj, menj, túloldalon. menjetek! Nem más téged sem. Marci, cselesz
az, Mirko, hodd vedd a korongot, ez az, ügyes vagy. Ez az, Mirko, ez az. Nagyobb a szívem. Tovább. Azt a minden, ide szép indítás. Lőd, Mender. Még egyszer. Adj be középre ott a Mirko. Gyerünk, Mirko, gyere, gyere, gyere. Ne középre cselez! Lőd. Még egyszer. De például vagy. Arra menne! Édesem, megint akadsz. Olyan picit, nem? Nagy poftik. Úgy ügyes vagy, nagyon ügyes vagy, Emma. Lőd rá, Csepke. Vajon van sálad? Ez nem baj. Lente indul és lő. Szép volt, Csepi, még egyszer. Ott a Csepke. Ott a Mendel elő! Ott a Mendel! Ér vissza, ér vissza, ér vissza! Ez a szép volt, nagyon szép volt, Danika. Menj, Mendel, menj, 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 menj! Menjél, Mirko, kipattanóra! Arra Mendel! Mirko, fordulj meg! Szép! Ügyes volt! Hát nem, de. Nem, de. Sikerült! Mindenki megoldni.